Jó napot kívánok, kedves hölgyeim és uraim! Aztán rájöttem, hogy nem túl jó helyen videózok, ugye, és baromira szemembe süt a nap, és most úgy nézek rátok, mint egy kínai, vagyis inkább egy japán, úgyhogy most tökéletesen át tudom érezni az anime és beszélgetés során az, hogy milyen jó lehet japánnak lenni, aki szűk szemmel láthatja a világot. Gondoltam, hogy kijövök egy kicsit a napra, ugyanis egy kicsit késő novemberi időjárás van mostanában, úgyhogy minden percet a szabadba kell tölteni, amikor egy kicsit is kisüt a nap. Úgyhogy én is kijöttem, és akkor itt fogunk beszélgetni egy kicsit az animékről. Néha becsukom a szememet, mert rohadtul fáj ettől a hülye naptól. Nem tudom, hol a napszemüvegem. A mai témánk ismételten ilyen anime kommentáros, beszélgetős dolog lesz. Elsősorban az, hogy milyen a változó animés társadalom. Ugyanis itt főleg arra gondolok, hogy másabb animések léteztek 10 évvel ezelőtt, most, és másféle animések fognak létezni 10 év múlva. És arról kell beszélni, hogy milyen változások vannak, amik az animés társadalomban történtek. Például arra, hogy régebben aki egy olyan most már felnőtt személy, aki mondjuk 10 évvel ezelőtt, amikor még ugye volt kicsik olyan világ, kisebb 10 éveseknek mondom, vagy 14-esek, volt olyan világ, amikor még nem volt internet, meg nem volt okostelefon, és mesélték az ismerőségei idősebb animések, akik elmentek az iskolába, éppen, hogy bekapcsolták a számítógépet, és iskola lett az első, hogy Dragon Ball-t, egyetlen egy fejezetet, talán iskola a végére letölt az internet. És manapság olyan nehéz belegondolni abba, hogy csak régebben mennyire máshogy képzelték el, illetve tudták megvalósítani az animézés. Például nem lehetett akármilyen animéket nézni. Nagyon-nagyon kevés fanszab volt mondjuk 10 évvel ezelőtt, és főleg a televízió, aminál a szinkronos animék voltak azok az internet helyett, amikor az ember először találkozhatott az animékkel. Manapság ezt is nehéz elképzelni, úgyhogy nincsenek animék lényegében a tévében, így csak is az internet az, ahogy el tud hozzánk jutni a japán szubkultúra eleme. És nagyon érdekes, hogy például a mangákból is volt már egy pár, de 10 évvel ezelőtt nehéz volt elképzelni azt, hogy mondjuk 10-akárhány mangát kiadnak Magyarországon. Lényegében a videólány, vagy illetve a Dragon Ball volt azok a mangák, amiket egy bizonyos ideig kiadtak, természetesen nem mondok újat, mindegyik befejezetlen manga projekt volt. És most már, hogyha belegondolunk, most így 10 évvel ezután, 90-es évek végét, ha nézzük, 2000-es évek eleje, most már így eléggé nehéz elképzelni azt, hogy végre egy kis felhőcske. Elég nehéz lenne elképzelni azt, hogy milyen is lehetett az, hogy elmész a boltba, és mondjuk manga nincs a boltban. Ez olyan furcsa, mert igazából minden animés, aki megy egy Alexandra könyvesboltba, az rögtön az első, hogy a mangákat végignyálazzuk, hogy milyenek vannak. És igen, ilyen nem volt. Tételezzük, hogy lesz egy manga, amit csak most fut ki, mondjuk a Rurouni Kenshin, na mondjuk 10 év múlva, hogyha végig tudja vinni a manga fan természetesen. Hogár. Menj innen, fúj! Oké. Tehát például most a Rurouni Kenshin, hogyha végig vinni a manga fan, mondjuk 10 évben belül, akkor annak örülni fogunk egyértelműen. De hogyha lesznek mondjuk gyerekeink, vagy akkor lesz mondjuk valaki abban a korban, hogy elkezdjen mangákat olvasni, de mégis milyen vágjuk majd nekik a pofákat, hogy ó, te rohadék, igen, el tudod egybe olvasni magyarul az összeset, meg tudod venni a köteteket, nekem meg mennyit kellett várnom ahhoz, hogy csak egy kötet kijöjjön. Az előző Kenshin már több mint egy éve volt, ami igen, tehát volt egy kötet, amire legalább egy évet vártam. És te meg csak úgy leveszed a polcról akármelyiket. Úgyhogy vannak ilyen dolgok, hogy például a mangázás az nagyon elterjesz lesz szerintem 10 év múlva, és már olyan, amiket most éppen várunk, az jó, belegondolj később, vagy érdekes belegondolj később, meg már általános lesz az, hogy még a Rurouni Kenshin az végig le legyen fordítva. Most csak azért ezzel pajráztam, mert manga fannak vannak olyan manga projektjei, amik folyamatosan ki is jönnek. Vagy 10 évvel ezelőtt a másik témára, mondjuk az, hogy animés rendezvény volt, hát azért az nem nagyon volt jellemző. Sőt, szinte semennyire nem volt. Azok az emberek, akik a 90-es években voltak gyerekek, azok ugye felnőttek, manga fan megalapították, lettek mondokon rendezvény főszervezők, meg alapítói ennek az egész kezdeményezésnek, ugye mondom, magazin is létezik. De nálunk most már mi abban benne vagyunk, hogy általános, hogy van újságunk, van mondokonunk, illetve hogy vannak mangáink is.
De 10 évvel ezelőtt ez lehet elképzelhetetlen lett volna. És ugyanúgy a nálunk később levő egyedeknél, animés egyedeknél is, nálunk is ugyanez lesz, hogy lesz már újság, mondokon, sőt, mondokon, most egy egészen nagy rendezvény, valamikor több, hát nem, valamikor általában több ezer ember szokott észleni. Mi lenne akkor, hogyha már mondom, hogy is annyira elterjedne, olyan jó lenne a közlekedés, hogy 10 év múlva már mondokon kétszer akkora rendezvény lenne. Mert most is a PC Guruval egyesült, állandóan bővült, és annak idején 10 évvel ezelőtt kigondolta volna mondjuk azt, hogy az a egy kis rendezvényteremben megalapított Sakura-kon, meg mit tudom én, milyen animés rendezvények ilyen nagy mértékben volna menni, ahol már tényleg milliós összegek és bevételekről beszélünk az üzleteknél, a jegyekről, a forgalomból. Ugyanakkor most az is érdekes, hogy például 10 évvel ezelőtt nem biztos, hogy el tudtuk volna képzelni azt, hogy mondjuk anime nem lesz a tévében. Jelenleg anime nincs nagyon a tévében, és olyan furcsa nekem legalábbis, hogy én annyira általánosnak ítéltem meg mondjuk azt, hogy 8 óra után, a Minimax után jön az A+, meg az Animax. Úgy gondoltam, hogy az, hogy anime nem lesz este a tévében, elképzelhetetlennek tartottam még annak idején, amikor ugye ezek a csatornák mentek, és 10 évre rá mi lett, se az RTL Plus, se semmi nem ad már animéket, és nem gondolták volna az, akkor a rajongók, hogy ez valaha véget fog érni. És jelenleg 10 év múlva pedig, hogyha esetleg visszajön egy animés csatorna, vagy újra vetítene egy-kettő jogokat, és levetítenének animéket, akkor meg már megint az lesz, hogy hát tök általános ez az egész dolog. És akkor megint majd lóbáljuk a kezünket, hogy hova fene legyen meg tégednek, én meg pontosan nézhettem fel ott, mert ezek a buzi tévések egyetlen egy animét nem vásároltak meg. Vagy például ott lesz nálunk, mint most a Vatamata magyar szinkronnal, hogy néha egyszer-kétszer élvezkedik, hogy végre magyarul is nézve tudunk nézni animét. Ne menjünk bele a témába, csak egyértelmű, hogy azért így kényelmesebb felirat nélkül is azért élvezni az animéket. De lehet, hogy 10 év múlva tök általános lesz, hogy újra lesznek magyar szinkronos animék. Hát reméljük, ez így lett. Úgyhogy ha észrevettétek azért itt azt, hogy csak egy évtizedre mentünk vissza, vagy jöttünk. Magyarországon rengeteg féleképpen alakult már a hazai animézés. És ez annyira érdekes, hogy egy-két emberen múlt igazából az egész dolog. Például azt, hogy a mangafanosok összeültek, látták a fáradtságot, a pénzt, azt, hogy egy mangafant megalapítsák, és mondjuk ennek milyen hatása lett. Vagy annak, hogy elkezdtem videózni, és ahogy én elkezdtem, azért közben-közben is jöttek vitte az én hatásomra, vagy maguktól olyan animések, akik szintén videózni kezdtek. De mondjuk az anime kommentár előtt, ha azt mondtad volna, hogy hú, hány YouTube videós ismersz, aki animékkel foglalkozik, ez azért mondjuk, vagy Antifaces-t, vagy egy-két videót, ami eszedik, de YouTube csatornát nem mondtuk van. Most meg már ez is általános, hogy már van anime egyetem, anime kommentár, animológia, és még számtalan más csatorna, ahol beszélnek animékről. Illetve most már odáig is eljutottuk, hogy a Mondokon van egy anime kritikás videóverseny. Úgyhogy itt nagyon-nagyon egy-két ember ki tud hozni olyan dolgokat az animés társadalomban, ebben a kis országban, hogy óriási változások mennek végbe. De eznek nem csak azért van, hogy emberek elérik azt, hogy változások legyenek, hanem itt a technika fejlődése is nagyon sokat hozzá. Tehát, hogy most már például általában már minden háztartásban van internet, akárki tud videót csinálni, én sem fizettem több 10 000 forintot semmilyen videokamerán, simán a telefonommal szoktam kamerázni. Annyi, vettem hozzá egy állványt, és már pár ezer forintból ki tudtam hozni az, hogy legyen minőségi videóim. Jó, a baj, a telefon mennyibe került, az meg más dolog. Tudjátok, törlesztő részlet, már a magyar ember kevés dolgot tud megvenni rögtön azonnal. Inkább törlesztő részletben veszünk részlet, hisz részletben fizetünk ki valamit. Úgyhogy ebből kifolyólag nagyon érdekes, hogy vannak olyan ismerőseim is, hogy megint visszakanyarodunk az emberekhez, hogy azok az ismerőseim, akik animések voltak kiskorukban, azok felnőttként is azok. És vajon, hogyha ti esetleg eljutok abba a korba, hogy lesznek gyerekeitek, akkor elgondolkodnátok azon, hogy mondjuk érdemes lenne a gyereknek találkozni a animékkel, vagy mondjuk abban a világban, mert ti is benne vagytok, akkor nevelnétek-e?
vagy csak simán választás elé állítanátok, hogy ez tök jó, én ezt szerettem, és neked ez van kedved csatlakozni, elmenni egy mondokonozni, családi összejövetet ott tartjuk, vagy hasonló, vagy egy családi kirándulás. Persze itt az is függ, hogy most az embernek animése a férje, felesége, szóval több tényező is van, de ez is érdekes, hogy mondjuk akarunk-e tenni valamit azért, hogy mondjuk az animézés fennmaradhasson Magyarországon. Akár azzal, hogy animés gyerekeket nevelünk, azzal, hogy ápoljuk a kultúrát fanszabberként, videósként, vagy simán a közösségi animés közösségnek tagjai vagyunk, és ápolni szeretnénk a kultúránkat, hiszen lényegében az, hogy csak animét nézünk, az még nem egy átadható dolog, mert egy sötét sarokban is nézhetsz animét, úgyhogy nincs semmi szociális életed, de azzal nem viszed tovább, nem fejleszted az itteni animés közeget. Ha már ilyen dologról beszélünk, akkor meg alapjától jogos lenne a kérdés felé, hogy én hogy képzelem el mondjuk az animézés Magyarországon 10 év múlva. Hát, ha engem kérdeztek, szerintem lesznek mindig emberek, akik a mondokon szervezni fogják, szóval. Vagy ez az apáról fiúra száll, vagy mindig lesz egy ismerős, aki be fogja vállalni azt, hogy most még a mondokonba besegítsen. Mindig lesznek szerintem friss húsok, akik majd tovább viszik ezt az animés szakmát, animés dolgot. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy például a mondokonról beszélünk, Mangafan, Mondo magazin, mondokon mindig lesz. Szóval ez nem egy olyan dolog lesz nekem, ami meg fog egyszer szűnni. Legalábbis, hogyha igen, szerintem 10 évig legalább menni fog ez az egész dolog, hiszen a mondokonban rengeteg pénz van, illetve egyre nagyobb az igény a rendezvényre. Ugye egy, már két, gondoljunk csak bele, hogy egyszer csak évente egyszer volt olyan, hogy két napos volt egy mondokon, most már évente többször is van két napos rendezvény sorozat ebben a mondokonban. Hogy itt is fejlődést tapasztalunk, és ez nem mint egy mondom, 10 évvel ezelőtt csak egy napos volt, nem, ez mostanában bővült ki, úgyhogy most vagyunk abban a fejlődésben, amiről éppen beszélünk. Úgyhogy ebből kifolyólag szerintem mondokon meg, ilyen, amiben mondó szó benne van, illetve a manga, az itt folytatódni fog. Más kiadók, hogy megjelennek-e, ezt nem tudnék erre tippet mondani, ez tényleg szándék kérdése. Én biztos foglalkozik ilyennél, hogyha lenne elég pénzem, de hát sajnos nincsen. Anime lesz a tévében. Hát, ez megint egy nagyon nehéz dolog, ugyanis mondtam, benne vagyunk a fejlődésben, és azért, mert például van magyar szinkron hallgatom, tehát hamarosan le fogják adni a tévében, de mondjuk pár hónappal ezelőtt, amíg nem jelentették ezt be, fingunk nem volt arról, hogy mikor lesz újra magyar szinkron, sanem. És most feljött a dolog, hogyha Fatamote sikeres lesz, akkor elképzelhető, hogy lesznek még magyar szinkron, sanem. És például mutatnád a Kölködnek a Fatamote, akkor megmutatod magyarul, és akkor apa, de jó, hogy van ez magyarul. És akkor kussoljál, hülye gyerek, én meg várhattam heti egy részt a magyar szinkronra. Sőt, meg ki tudja hány hónapot, mire végre a premierre is kidobták azt a rohadékok. Úgyhogy most például ez egy új dolog, de lehet később ez nagyon általános lesz, és reméljük az is, hogy újra lesznek magyar szinkronnal animék. Reméljük, hogy ez ilyen dolog lesz, de szerintem az közeljövőben nem, de 10 év múlva ez már valószínűleg mindenképpen élesebben, a mostani helyzethez képest élesebb változásban fog bekövetkezni. Más dolgot annyira nem akartam mondani ezzel kapcsolatban, talán még az, hogy videózás, tehát többen fognak még videózni, egy ilyen lassú növekedést tapasztaltam, mindig lesznek egy sikeresebbek, kevésbé sikeresebbek, de valaki mindig videózni fog például az animésben, mert már ez annyira belement ez a YouTube-ozás a társadalomba, illetve már annyira egy szórakoztató cikknek számít a YouTube, hogy így valakik mindig is fognak YouTube-ozni, hogyha én nem, helyen a helyemre egy másik. Nem lesz olyan jóképű, de legalább ő is mond okosságokat. Úgyhogy így mindenképpen lesznek animések, biztos lesznek animés rendezvés, animés cuccok, amiket termékek, amiket meg lehet vásárolni. Például, ha belegondolunk azt, hogy a figurázás régen milyen elképzelhetetlen, hogy egy pénzért figurákat venni, hát ez megengedhetetlen. Most pedig már azért az emberek össze tudnak spórolni annyit, hogy amik ebbe a kultúra, a szubkultúra még másik részébe is még bele tudjunk csatlakozni. Pedig régebben nem volt erre senkinek se pénze. Most sincs, de most már több ember van az, akinek már spórolással összejön a dolog. De ez is egy fejlődő dolog. Ami lehet 10 év múlva, teljesen általános lesz. Reméljük legalábbis.
Na, most igazából csak ennyit akartam mondani, sajnos a magyar animés elemek azok eléggé szűk számban mennek, csak most van, ugye vagyunk be ebben a fejlődéses szakaszban, de 10 év múlva biztosan teljesen máshogy fog kinézni az az animézés Magyarországon, mint ami most van jelenleg. Én Dicecu voltam, köszönöm a figyelmet, feltétlenül iratkozz fel a csatornára, mert nem azért pofázok ennyit, hogy magamat szakorszassam, érted? Na azért... Nem ütöm meg a kamerát, mert baja lesz. De természetesen hogy a ti véleményetekre is 100%-osan kíváncsiak, hogy ti hogy képzeltek el bizonyos dolgokat, fogtok-e korra járni később, esetleg 10 év múlva, ha lesz családotok, esetleg akkor is, vagy elviszték el a csajotokat, pasitokat ekkor, vagy hogy milyen mangák lesznek, milyen animés kínálatunk lesz magyarul. Itt most az a magyaron van a hangsúly, úgyhogy mindenképpen írjátok le a véleményeteket. Én Dicecu voltam, ezen a szép bárányfelhős kis nap, pofámba sütős napon, és köszönöm a figyelmet. Legközelebb megint jövünk valamilyen videóval. De videóval tuti. Szevasztok! Üdvözletem, megérkeztünk a Lurdinak az épületébe, elvileg itt lesz akkor a vatamotivatítés, és nézzünk egy kicsit beljebb, hogy akkor tényleg van-e itt valami. Hogy ki az, aki a vatamotira vár, és így mondjuk 10 ember kivételében mindenki feltette a kezét. Na, ide találtatok, király! Ja, jó, szavaztok neki. Nem volt messze, volt nagyon messze. Hát mi pont nem erről beszéltünk, hogy nem. Oké. Ugye sokan vannak. Ja, nem gondoltam volna, hogy ennyien jönnek. Megint